Között emberek, ezek nem kriminalisták, nem betörők, nem pedig valamilyen gangsterek, hanem igenis az útak vándorai, akik a szabadság szellemében szembe jön a szél, széles utat, olcsó benzin, ennek szellemében, mint ahogy a Ajáncs úr is mondta, a jótékonykodás és az emberi segítőkészség vezérel bennünket útjainkon, nem az agresszió és nem a másikak elnyomása. Köszönöm szépen, felkészültetek, mindenkinek a kulcsa kezében van, vagy az a motorjában? Felkészültetek? Indíts! Rajt! Köszönjük szépen! Lopog a vége. Nagyon szépen megköszönjük!